the dust of you is gone, and the world of what is done, fate reclaims the throne of revolution's bones. Aktiválom a kezemről egy gyors varázslatot. Ezzel megidézem a textrából a Musketeer Ankit. Várjunk csak. És ezzel közvetlenül megtámadlak téged. Akkor kikaptam. Hát ezt nem hiszem el. Mostanában nem megy valami jól a párbajozás. Először Justin, most te is. Talán csak nem arra fókuszálsz, amire kellene. Igazad lehet. Néhány kilométerre tőlünk Tamásék az egész világért harcolnak Darkness seregi ellen. Nekünk meg bujkálni kellett tőle a Mephistótól. De ha nem védjük meg Exodiát, Tamásék minden elszató hiába valóvá válhat. Reméljük Justin haverja hasznunkra lesz. Abban biztos vagyok. Emlegetett szamár. Szia Justin! Hogy ment a találkozó? Nem túl szívesen. Úristen, ki vagy te? Az, aki tényleg törődik Justinnal. Szóval legyél a megadott koordinátákon, és Exodiát se hagyd otthon. Várj! Elkaptál Justint. Ez mind az én hibám! Indulok és kiszabadítom. Várj! Mi van a csapda? Valószínűleg az. De nincs más választásom, miattam fogták el Justint. Meg kell mentenem. Akkor legalább hadd menjek veled. Nem. Valakinek vigyáznia kell a szeretteimre. Feldobnék. De nem tudom, hol keressem őket. Semmit sem tudok az igazi jelenedről, Ronnie. Igazad van. A nevem Lehel. A húgomat Karának hívják. Keresd meg, és vigyázz rá. Ha találkoznál Agatonnal, mondd meg neki, hogy sajnálom. Várj! Ha ez csapda, akkor nem lenne bölcsebb Exodiát ideadnod? Hogy elmondod, hol találom? Ó, Exodia sose volt nálam. Így sose kerülhet Mephisto kezébe.
Justin biztonságban van? Nagyobb biztonságban lett volna, ha sose ismernek téged. Hol van? Elmondom, de csak ha legyőzöl. De tudod, hogy mi a tét, ha én nyerek. Tisztában vagy vele, hogy mire képes Exodia? Hogy milyen veszélyeket hordoz? Azt tudom, hogy van néhány fanatikus, aki valami mágiát lát ebbe az egészbe. De tudod, én nem hiszek a varázslatokba. Én a tények embere vagyok. Úgy látom, máshogy leszek kénytelen jobb belátással bírni téged. Párbaj! Párbaj! Kezdte. Akkor itt az ideje, hogy megismerd. Mit tud a pakling? Akkor kijátszom. Rocket Racer. Utána aktiválom a gyors varázslapomat. Kiklan. Rocket Racer effektje. Kijelölhet és elpusztíthat bármilyen más fészaplapot a mezőmről, és megidézhet helyette speciálisan egy Rocket Dragon. De előtte még kisül a varázslap effektje is, így mindjárt 2 Rocket sárkányt idézhetek a pakliból. Jelenjetek meg Magda Rocket és Silver Rocket Dragon. Mivel van rokettem a pályán, speciálisan megidézhetem Absoluter Dragon. Ezután 2 linkmutatót helyezek el. Elküldtem Magna Rocket Dragon és Absoluter Dragon, hogy megidézzem a Link 2-es Quad Boreal Dragon. Absoluter Dragon képessége. Ha temetőbe került, a kezembe vetek a pakliból egy Rocket sárkányt. Ezután aktiválom a mezőlapomat. Boot Sector Launch. A kezembe lévő 2 megmaradt Rocket sárkányomat speciálisan megidézem vele. Ezután 4 linkmutatót helyezek el, és megidézem Borello Dragon. A legendás Borello Dragon. Egyből az első körben. Szép kezdés. És ez még nem minden. Ugyanis maradt még 2 4-es szintű lényem a pályán, amiből az egyik Tuner. Csak nem szinkroidézni fogsz. Összetoningolom a megmaradt 2 4-es szintű lényemet, hogy megidézzem a 8-as szintű Borello Savage Dragon. Savage Dragon. A sárkány képessége. A temetőből rácsatolhatok egy linklényt, ez pedig Quad Boreal Dragon lesz. Megkapja a támadó pontjai felét, és mivel 2 linkmutatója van, ezért 2 countert helyeztetek el rajta. Vagyis körönként egyszer negálhatom egy szörny vagy lapeffektedet, amíg vannak számlálók rajta. Te jössz. Akkor én jövök. Húzok. Normál idézem. Lady Debugger. Képességével a kezembe vertek a paklingból. Egy 3-as szintű cyber szörny. Nem hagyom. Savage Dragon, megállok képességét. Nem baj, akkor marad az unalmas rész. Egy linkmutatót helyezek el. Megidézem. Phoenix. Képességével pedig kiúszhatok egy Salamangreat Sanctuary kártyát a kezembe. Mivel van egy Salamangreatom a pályán, ezért a kezemből kidobhatom a Spinit, és ennek képességével le is hívhatom. Újabb linkmutatót helyezek el. Jelenj meg! Második Phoenix. Ezután pedig 2 linkmutatót helyezek el. És lehívom. Sunlight. Aktiválom a varázslapomat. Salamangreat Transcendence. Képességével egy azonos nevű szalamandrát leívhatok a pályára. Jelenj meg újra! Sunlight Sword. És mivel egy másik Salamangreatre idéztem meg, kiúszhatok a paklingból egy varázsolt csapakártyát. Mivel 3-nál több szalamandrám van a pályán, és speciálisan leívhatom Beatbite-ot védőállásba. Képessége pedig, hogy annyi Salamangreatet visszavertek a temetőből az extrába, ahány szörnyet van a mezőn. A temetőből visszaküldöm Sunlight Wolfot az extrába, és így életbe lép Beatbison második képessége. Negálom Borello Dragon képességét. Borello Dragon ne! És most jöhet az izgalmas rész. 3 linkmutatót helyezek el. Jelenj meg! Heat Leo! Heat Leo képessége. A varázs vagy csapdameződről visszaküldtetek egyet a paklikból. És Quad Boreal éppen ott áll. Varázskártyát aktiválok. Salamangreat Sanctuary.
képességével reinkarnációs linkidéten Heatlaut. Mivel Heatlaut önmagával idéztem meg, így kijelölhetem Bénixet a temetőből, hogy egyenlővé tegyem a támadópontját Borrello Dragonéval. A képességei pedig megállva vannak, így nem tudok semmit se tenni. Pontosan. Heatlaut, üsd a Borrello Dragon! Támadj! A második szakaszomban aktiválom a Fury of Fire képességével visszavehetem a temetőből Pete Bison védőállásba. Igaz, a képessége megállva van. És most jöhet a nagy ágyú. Equip Spell-t aktiválok. Salamangreat Go! És felszerelem Heatlaura. Ennek a lapnak hála, sem szörny, sem kártya effektek nem tudják elpusztítani Heatlaut. És mivel Heatlaut önmagával idéztem meg, így annyiszor támadhat, ahány légmutatója van. Na de erre a körre legyen ennyi elég. Jöhetsz. Rendben, akkor húzok. És ki is játszom a húzott lapot. Hibernation Dragon. Hibernation Dragon effektje. Visszajöhetek a temetőből egy Rocket lapot. Utána aktiválom a mezőlapomat. Kijátszom a kezembe vett Silver Rocket Dragon. Ezután két légmutatót helyezek el, és megidézem Twin Triangle Dragon. Twin Triangle Dragon képessége. 500 életpontárán visszahasztatok egy 5-ös vagy nagyobb szintű sárkányszörnyet a temetőből. Úgyhogy én visszahívom Absoluter Dragon. Twin Triangle Dragon, üsd le Pete Bison. Állj! Kivonom a temetőmből Bénixet, és így Pete Bison megmenekül. Akkor Szeles Dragon, támad meg Heatlau! Heatlau nem semmisül meg csatában. Hála a Salamangreat Glow-nak. De még így is veszítesz életpontot. Te jössz. Akkor én jövök. Húzok. Aktiválom is a varázslapomat. Sign at Mine. Így kidobom a kezemből a Transcendence. Állj! Aktiválom Szeles Dragon másik counterjét. Megállom a varázslapodat. Már úgy sem számít, ugyanis 4 légmutatót helyezek el. És megidézem a legfőbb szörnyemet. Gyere elő! Salamangreat, Pyro Phoenix! Aktiválom a mezőlapon képességét. Reinkarnációs linkidétek. Jelenj meg újra Pyro Phoenix! Mivel Pyro Phoenixet önmagával idéztem meg, így a képességének hála az összes lapot elpusztítom a mezőből. De mivel Absoluter Dragon a temetőbe került, a kezembe vehetek egy Rocket lapot. Így jár az, aki kihasználja mások jó szívűségét. Nem én kértem Justin segítségét. Ő volt, aki segíteni akart. És cserébe te veszélybe soroltad az életét. A legjobb barátomnak! Pyro Phoenix! Direkt támadás! Te viszont elárultad a legjobb barátodat. Miért is? Mit ajánlott neked Mephisto? Elég legyen! Fogalma sincs, hogy mit jelent áldozatot hozni a szeretteidért. De igen. Tudom. Húzok! Aktiválom a felhúzott lapomat. Dragon's Mirror! Eltávolítom a temetőből Rocket Racert és Absoluter Dragon. Így megidéztetem. Borrello Furious Dragon! Aktiválom Furious Dragon első képességét. Elpusztítatok egy lapot a mezőn, de cserébe a tetérfelettől is levehetek egyet. Mivel nincs más lap a mezőmön, elpusztítom Furious Dragon, de vele Pyro Phoenixet is. Nem hagyom. Eltávolítom az utolsó Bénixemet is. Így Pyro Phoenix megmenekül. Nem maradt semmit. Ebbe azért ne legyél olyan biztos. Eltávolítom a temetőből Hibernation Dragont, így képességével speciálisan megidézhetek a temetőből egy Link sárkányt. Térj vissza ismét! Borrello Dragon! És még nincs vége. Kijátszom a kezemből Rocket Synchron, és aktiválom a képességét. Visszahoztak a temetőből egy 5-ös vagy nagyobb szintű sárkányt. Térj vissza, Absoluter Dragon! Két lingmutatót helyezek el ismét. Jelenj meg! 6 Borrello Dragon!
Mivel egy link lane idéződött a térfeledre, így Pyro Phoenix képességével levonhatom a támadó pontjait az életpontjaidból. Támad! Abszolút Dragonnak hála, ismét a kezembe vettek egy roketlapot. Amit ki is dobok Quadborrel Dragonnak, így működésbe lép a képessége. Quadborrel Dragon effektje. Elpusztítod egy lényt a tetérfeledről. Pusztulj, Pyro Phoenix! Várjunk csak! Nincs több elégszem a temetőbe. Így nem tudom megmenteni Pyro Phoenixet. És most jön a legjobb rész. Mivel Quadborrel Dragon második effektje által, mivel 4 link mutatója volt Pyro Phoenixnek, 4 Rocket Dragont hozhatok vissza a temetőből. Most pedig összelinkelem Quadborrel Dragon és 2 Rocket Dragon, hogy megidézhessen. Warrior for Dragon! És most jön az utolsó felvonás. Eltávolítom a temetőből Furious Dragon, hogy visszahívhassam a pályára Twin Triangle Dragon. Épp 4 link mutató maradt a pályán, hogy lehívhassam az utolsó Borrello Dragonomat. Jelenj meg! Borrel Guard Dragon! Támadás! Jól vagy? És most vigyél el Justinhoz. Willkommen, mein Freund. Es ist eine Weile her, seit wir uns persönlich getroffen haben. Hello, Marco. Korábban azt mondtad, a segítségre van szükségem, rád mindig számíthatok. Was kann ich dieses Mal für dich tun, mein Freund? Meg kell találjuk Lehelt. Mephisto túl messzire ment. Most már árnyjátékosokat is felbérel. Köztük volt Baltazár is. Remélhetőleg volt annyira kapcsi, hogy ne árulja el Mephistónak, hogy Exodiát nálam kell keresnie. Phoenixsel is csak szerencsém volt. És nem tudom, meddig fog még kitartani. Ich fühle, dass da noch etwas ist, was du mir sagen möchtest. Igen. Elmondtam Farának, hogy Lehel életben van. Miatta is meg kell mentenünk. Te biztosan tudod, hol keressük. Nun, ich kann dir sagen, wo du ihn finden kannst, aber dieses Mal werde ich nicht mit dir mitgehen können, mein Freund. De nélküled nem nyerhetünk. Unglücklicherweise kann ich dir nicht ewig zur Seite stehen, mein Freund. Dieses Mal bist du auf dich allein gestellt. Ha te jobban érzed magad ilyen ősi romok között, hát legyen. De akkor viszont mondd meg, hogy hol van Lehel, és már itt sem vagyok. Du hast keine Ahnung, was diese Ruinen in naher Zukunft symbolisieren werden. Allerdings kann ich deine Gefühle gut verstehen. Ich werde dir Lehels Koordinaten geben. Aber zuerst muss ich auch sicher gehen, dass du bereit bist, dich Mephisto zu stellen. Smirko, úgy érzem, nem veszed elég komolyan a helyzetet. Minden perc számít. Wenn du unvorbereitet in die Hände des Gegners rennst, hilfst du ihm nur. Letztes Mal hast du dich mit Lehel zusammen gegen mich duelliert. Dann hat Lehel als Ronin versucht, mich zu besiegen und ist gescheitert. Nun wollen wir doch mal sehen, was du über die Jahre so gelernt hast, Agathon. Ich starte das Ganze. Achtung! Und ich beginne mit meiner Zauberkarte in Zahlungnahme. Durch sie kann ich meinen Vandal Gjörn von der Hand auf den Friedhof abwerfen. Und dafür kann ich 2 Karten aus meinem Deck ziehen.
Anschließend setze ich eine Monsterkarte im Verteidigungsmodus. Und danach spiele ich 3 Karten verdeckt ab. Du bist dran, mein Freund. Mindig is titkolózó voltál, Marco. De a védekező taktikád ezúttal kevés lesz. Húzok! Megidézem Widget Kidet. A képességével pedig megidézem Clock Wyvern-t. Majd a képességével megidézek egy Clock Token-t. 2 link mutatót helyezek el. Felhasználom Widget Kidet és Clock Token-t a link idézéshez. Megidézem Clock Spartoit. A képességével pedig a kezembe veszem a Side Fusion-t, amit aktiválok is. Elküldöm a temetőbe Clock Wyvern és Clock Spartoit. És fúziós idézem Cyber's Clock Dragon. Mivel Spartoid link 2-es volt, ezért a paklim tetejéről 2 kártyát húzhatok. Swap Circle és Cyber's Magician-t, amiket a temetőbe dobva Cyber's Clock Dragon támadó ereje 2000-re meg. Cyber's Clock Dragon, üsd le a védekező szörnyét. Fallenkarte aktivieren. Ich spiele Metaversum. Durch sie kann ich einen Spielfeldzauber von meinem Deck aktivieren, wie meine Höhle der Finsternis. Nem számít. Clock Dragon, folytasd a támadást! Da meine zerstörte Schildkröte eine Finsternismaschine durch Höhle der Finsternis war, kann ich nun diesen bösen Buben von meiner Hand aufrufen. Zeig dich! Desperado! Pistolendrache! Akkor befejezem a csataszakaszon. Bevor du dies tust, aktiviere ich den Effekt von meinem Desperado Pistolendrachen. Jetzt kann ich erstmal 3 Münzen werfen. 2-mal Kopf. Jetzt kann ich bis zu 2 deiner Monster vernichten. Also auf Wiedersehen, Cyrus Tagdrache. Mivel kártyaeffekt hatására pusztult el, Clock Dragon képességével a kezembe vehetem a Silent Storm nevű mezőlapot, amit ki is játszok. Lefordítok 3 lapot, és te jössz. Dann bin ich wohl wieder am Zug. Und ich starte mit Emporkömmling Goblin. Durch diese Karte kann ich eine Karte von meinem Deck ziehen und dafür bekommst du 1000 Lebenspunkte geschenkt. Und als nächstes aktiviere ich meinen Topf der Begierden. Durch sie verbanne ich die obersten 10 Karten von meinem Deck aus dem Spiel, um 2 weitere Karten zu ziehen. Sehr schön, und als nächstes aktiviere ich Inzahlungnahme. Durch sie werfe ich meinen dunkelsten Diabolos von meiner Hand ab, um weitere 2 Karten zu ziehen. Und als nächstes rufe ich Arima. Und durch seinen Effekt, weil er ein Finsternismonster ist, kann ich ihn nun als Tribut anbieten, um eine weitere Karte aus meinem Deck zu ziehen. Dies triggert nun den Effekt von dunkelster Diabolos in meinem Friedhof. Somit kann er sich selber vom Friedhof auf das Spielfeld zurückbeschwören. Dunkelster Diabolos ist zurück, aber er wird uns nicht lange Gesellschaft leisten, denn ich opfere ihn jetzt, um Monstertor zu aktivieren. Jetzt kann ich so lange Karten von meinem Deck aufdecken, bis ich ein Monster ziehe. Und das kann ich dann sofort aufrufen. Ich werfe magischer Pflanze ab und beschwöre einen alten Freund. Zeig dich, Wächterengel Joel! Mach dich bereit, Agathon. Desperado Pistolendrache, greif seine Lebenspunkte direkt an. Aktiválom a mezőlapon. A Silent Stormnak köszönhetően megidézhetek az extra paklimból egy random kártyát. A húzott lap pedig nem más, mint Topologic Zeroboros. Képességének hála az előbb eltávolított 10 lapod után egyenként 200 támadó kolondot kap. Így a teljes támadó ereje 5000. Nicht für lange. Ich aktiviere meine zweite Fallenkarte.
Verschwundener Wind. Dadurch werden die Grund-ATK deines Monsters halbiert und seine Effekte werden annulliert. Joan, erledige seinen Ceroborus. Dank meines Joans erhalte ich die 3000 Angriffspunkte, die dein Ceroborus hatte, als Lebenspunkte. Und als nächstes aktiviere ich die Zauberkarte Ein Tag voller Frieden. Diese Karte erlaubt es uns, eine Karte aus unserem Deck zu ziehen. Und dafür, bis zum Ende deines nächsten Zuges, verlieren wir keinen einzigen Lebenspunkt. Aktiválom az egyik lefordított csapdámat. Limit Code. Limit Code-nak köszönhetően megidézhetem Code Talkert. Mivel Code Talker a Desperado Barrel Dragonodra mutat, ezért a támadó ereje 500-al megnő. Továbbá nem lehet elpusztítani se kártyaeffektekkel, se pedig csatában. Cleverer Zug. Dadurch ist dein Monster nun vor dem Effekt meines Pistolendrachens geschützt. Allerdings wird es keinen Unterschied machen. Ich aktiviere den Effekt von Verschwundener Wind aus meinem Friedhof. Da du ein Monster als Spezialbeschwörung vom Extra-Deck beschworen hast, kann ich sie nun auf meiner Spielfeldseite setzen. Én pedig aktiválom a lefordított csapdámat. Silent Regression. A csapdámnak köszönhetően a mezőlapod elpusztul. Továbbá húzhatok egy lapot. Okay, dann kette ich meine Fallenkarte an. Unterschlagung. Mit dieser Karte kann ich von nun an jedes Mal, wenn du durch einen Effekt Karten ziehst, selber 2 neue Karten ziehen. Rendben. Am Ende meines Zuges lege ich 2 Karten verdeckt ab. Und dann gebe ich an dich ab, Agathon. Ich brauche mein Spielfeldzauber nicht, wie du gleich sehen wirst. Mach deinen Zug. Azt hiszed, nem ismerlek, más Mirko. Épp elég időm volt felkészülni egy ellened való párbajra. Most pedig aktiválom a korábban lefordított csapdalapomat. Hopp, for its game! 1000 életpont árán húzhatok minden 2000 életpontnyi különbségért egy lapot. Így, a 7100-as különbség miatt húzok 3 lapot. Damit hilfst du mir nur, Agathon. Dank meiner Einzahlungnahme kann ich nun 2 weitere Karten ziehen. Akkor remélem készen állsz. Mivel Code Talker a mezőn van. Speciálisan megidézhetem Backup Secretary. Majd további normál idézésként megidézem Balancer Lordot. Képességével fizetek 1000 életpontot, így még egyszer normál idézhetek. Megidézem Widget Kidet, akinek a képességével megidézhetem Cyber Synchront védőállásban. És mivel a saját képességével idéztem meg, ezért még megidézhetem Boots Staggerdet is. Oh, wie ich sehe, hast du die Geheimnisse des Cyberstacks gemeistert. A 3-as szintű Widget Kidemet és a 3-as szintű Backup Secretary-met overlayezem, és exit idézem Cyber's Reminder-t. Lecsatolok róla egy materiát, hogy visszahozzam a Silent Regression-t. Ich aktiviere den Effekt von Verschwundener Wind, den ich aus meinem Friedhof zurückbekommen habe. Nun werden die Effekte deines Monsters erneut annulliert. Nagyszerű. Így biztonságban idézhetem meg a főszörnyemet. 4 link mutatót helyezek el. Készülj, Márko, mert megidézem a Topologic Bomber Dragon. A mezőlapon pedig további 500 ponttal erősíti. Schön, da kommt also dein Trumpfmonster. Aber ich muss dich enttäuschen. Ich aktiviere meinen zweiten verschwundenen Wind. Dadurch werden die Angriffspunkte deines Monsters halbiert und seine Effekte werden erneut annulliert. Még nincs vége. Aktiválom Cyber Synchro képességét, így megduplázom a szintjét. Az 5-ös szintű Boots Staggerdet és az immár 2-es szintű Cyber Synchront összeszintózva megidézem Cyber Quantum Dragont! Dadurch setze ich nun erneut meinen verschwundenen Wind vom Friedhof auf das Spielfeld zurück.
akkor belépek a csataszakaszomba. Quantum Dragon! Üsd le a Barrel Dragonját! Versuch's erst gar nicht. Ich aktiviere den Effekt von meinem Desperado. Nem fogod! Gyors varázskártyát aktiválok! Forbidden Chance! Ezzel törlöm a szörnyet képességét. Gut, du hast es so gewollt. Dann aktiviere ich meine nächste Fallenkarte. Windsturm von Itaqua. Durch diese Karte wechseln alle deine Monster in den Verteidigungsmodus. Und somit ist der Angriff deines Quantendrachens null und nichtig. Akkor lefordítok egy lapot. És te jössz. Alles klar. Dann beginne ich mit der Zauberkarte Geschäfte mit der finsteren Welt. Dank dieser Karte ziehen wir beide eine Karte. Und dann müssen wir eine Karte aus unserer Hand ablegen. Und da du eine Karte gezogen hast, kann ich durch Inzahlungnahme noch 2 weitere Karten ziehen. Als nächstes spiele ich dann eine Karte verdeckt und aktiviere meine Zauberkarte Kartenzerstörung. Durch sie werfe ich die 3 Handkarten ab, die ich auf der Hand halte, und ziehe 3 neue Karten. Und als nächstes aktiviere ich meinen verschwundenen Wind. Dadurch werden auch die Effekte deines Quantendrachens annulliert. Desperado Pistolendrache, vernichte seinen Topologic Bomberdrachen. Állj! Eltávolítom a temetőből Cyber Synchro. Így Bomber Dragon megmenekül. Aber nur für diesen Moment. Los, Joan, eliminiere seinen Bomberdrachen. Dank meines Joans erhalte ich einen weiteren Lebenspunkte-Bonus von 3000 Punkten. Okay, mein Freund, es ist soweit. Von deinem nächsten Zug hängt alles ab. Zeig mir, wie gut du das Cyber-Stack wirklich beherrschst. Na gut, ich setze 2 Karten verdeckt ab. Und dann bist du wieder dran, Agathon. Ebben a körben meg kell, hogy fordítsam a pályát. A főszörnyem elpusztítottad Marco, de meg fogom mutatni ennek a paklinak az igazi erejét. Aktiválom a Pot of Desires-t. 10 lapot eltávolítva, további 2-t húzhatok a pakliból. Majd pedig kijátszom Cyber's Gadgetet. Képességének hála pedig védőbe a temetőből visszahozhatom Swap Clericet. 2 link mutatót helyezek el. Majd pedig megidézem Flame Administrator. Mivel a Swap Cleric a temetőbe került, képességével 500 támadóponttal gyengítem a Flame Administratoromat. És mivel Cyber's Gadget is a temetőbe került, így lehívhatok egy Gadget Tokent. Védekező állásban. Aktiválom a World Legacy Succession-t, melynek köszönhetően a temetőből visszahívhatom Cloakspartonyt. Egyenesen Flame Administrator mutatójára. 5 link mutatót helyezek el. Megidézem a leghatalmasabb Cyber's Link szörnyet. Fireworld Dragon Dark Fluid! Mivel Dark Fluid te szörnyedre mutat, ezért a mezőlapomnak köszönhetően további 500-al nő a támadó ereje. És mivel 4 féle Cyber's lény van a temetőmben, ezért 4 számlálót helyezhetek el rajta. Fireworld Dragon Dark Fluid, támad meg a Barrel Dragonját, de mivel 4 számláló van rajta, az ereje tovább 10-el meg. Aktiviere ich den Effekt von meinem Desperado Pistolendrachen. Ezzel pedig aktiváltad a csapdámat. Broken Line. Megállom és elpusztítom a Desperado Barrel Dragon. Ich danke dir, Agathon. Durch deine Hilfe kann ich nun einen alten Freund aufrufen, an den du dich möglicherweise erinnerst. Da mein Monster durch einen Karteneffekt vernichtet wurde, kann ich nun ihn hier rufen. Erhebe dich, Meklot Imperator Granel! Granel? Azt nem vagyok.
Levannak egy számláló Dark Fluidról, és megállom az idézést. Wenn das so ist, aktiviere ich meine Konterfalle. Rückruf! Dank dieser Karte darfst du nur eine Karte ziehen. Und im Ausgleich wird die Aktivierung des Effekts annulliert und dein Monster wird vernichtet. Eltávolítom a temetőből a másik Cyber Synchront is. Itt Dark Fluid megment. Somit kann ich nun Grenell aufrufen. Und da seine Angriffspunkte immer die Hälfte meiner Lebenspunkte betragen, erhält er nun ganze 7000 Angriffspunkte. Folytatom a támadást Granel ellen. Agathon, du weißt, dass es nicht so einfach wird. Ich aktiviere Entkräftungsschild. Dank dieser Karte wird der Angriff deines Monsters annulliert. Und ich erhalte Lebenspunkte in Höhe der Angriffspunkte von Dark Fluid. Du weißt, was das heißt. Mein Grenell erhält ebenfalls mehr Angriffspunkte. Akkor lefordítok 2 lapot, és jöhetsz. Also gut. Ich beginne meinen Zug mit Wiedergeburt. Dank dieser Karte kann ich nun mein Lieblingsmonster von meinem Friedhof zurückholen. Los, Amos, der Unendliche! Los, Grenell, eliminiere Dark Fluid! Csak ne olyan hevesen. Gyors varázskártyát aktiválok. Security Block. Ebben a körben nem plusz szüvel csatában. És a sebzést is nullázom. Kein Problem. Amos kann deine Spielmarke vernichten. Und anschließend setze ich noch 2 Karten. Du bist dran. Húzok! Ne is pazaroljuk az időt. Dark Fluid, támad meg Granel! Wohl kaum. Ich verbanne elektromagnetische Schildkröte von meinem Friedhof und beende damit deine Battle-Phase. Tudtam, hogy ezen a részen túl kell esnünk, de a következő körbe kifolysz a trükkökből. Aktiválom a Card of Demise-t. A paklimból húzhatok 3 lapot, melyeket le is fordítok. Te jössz. Kezdődjön a végjáték. Ja, lass uns herausfinden, ob du diesen Zug überleben wirst, Agathon. Ich habe über 24.000 Lebenspunkte, während du 800 besitzt. Aber erlaube mir, dir meinen Respekt auszusprechen. Es gibt nicht viele, die so lange durchhalten. Also gut, mach dich bereit. Ich bin am Zug. Und ich aktiviere die Karte, die ich gerade gezogen habe. Magische Steinausgrabung. Dank dieser Karte muss ich nun 2 Handkarten abwerfen. Und dafür kann ich mir eine Zauberkarte auf meine Hand zurücknehmen. In diesem Fall meine Geschäfte mit der finsteren Welt. Und ich aktiviere sie sofort. Dank dieser Karte können wir beide nun wieder eine Karte ziehen. Und dafür müssen wir eine Karte aus unserer Hand abwerfen. Ich bin davon überzeugt, dass deine verdeckten Karten später etwas Schwierigkeiten darstellen sollen. Aber mit meinem hohen Punktestand kann ich dieses Risiko eingehen. Also los, Granell! Greif Dark Fluid an! Ezúttal a hatalmas támadópont nem válik a javadra, Smirko. Csapdát aktiválok! Magic Cylinder! Sehr guter Zug, aber glaub ja nicht, dass du schon in Sicherheit bist. Ich aktiviere meine verdeckte Karte. Doppelt oder nichts. Dank ihr ist es meinem Grenell nun gestattet, ein weiteres Mal anzugreifen. Mivel az életpontjai lecsökkentek, Granel ereje már kevesebb, mint Dark Fluidé. Falsch. Dank meiner Zauberkarte verdoppelt sich während der Schadensberechnung die Power von Grenell. Akkor nem marad más választásom. Aktiválom a lefordított gyors varázskártyámat. Die Strike. A lapnak köszönhetően Dark Fluid felveszi a szörnyet támadó erejét. Így mindketten elpusztulnak.
mindketten elveszítjük a szörnyeink eredeti támadó erejét az életpontunkból. Bist du verrückt geworden? Dadurch verliere ich keine Lebenspunkte, weil Grendels Grund-ATK gleich 0 sind. Aber Dark Fluid hat 3000. Így lenne. Ha az imént nem távolítottam volna el Interszem Tomátót a temetőből. Was? Wann hast du sie denn in den Friedhof geschickt? Emlékszel, hogy a köröd elején aktiváltad a Dark Pearl Dealings-et? A felhúzott, vagy kidobott lapon mentett most meg. Ennek a lapnak hála, a köröm végéig minden effekt sebzés nullázódik. Auf die Art hast du also mein stärkstes Monster besiegt. Und du hast auch noch 2 verdeckte Karten. Aber du kannst dich nicht ewig beschützen. Los, Emmet! Greif seine Lebenspunkte direkt an! Jól sejted. Van még védelme. Gyors varázskártyát aktiválok. Spool-Code. Kártyának köszönhetően megállom a támadást, és megjelenik 3 token védekezőbe. Na dann, los, Joel! Beseitige eine seiner Spielmarken! Zuletzt lege ich noch 2 Karten verdeckt ab. Und das war's. Mielőtt véget érne a kör, aktiválom az utolsó lapot. Balance of Judgment. A lapnak köszönhetően a különbség miatt további 3 kártyát húzhatok. Deine Taktik ist, dass mein Deck leer geht, oder? Du bist auf einem guten Weg. Ne aggódj, tisztességesen foglak legyőzni. Húzok! Kijátszom Docksképert. Vele pedig Link idézem, Link Kuribót. Dockskaper képességével pedig visszajön a temetőből. A 2 tokenemet felhasználva Link idézem, Honeybotot. Majd Honeybotot és Link Kuribót felhasználva Link idézem, Transcode Talkert. Transcode Talker képességével visszahozom Honeybotot. Majd pedig aktiválom a Beginning of the End-et. Eltávolítok a temetőmből 5 Dark szörnyet, köztük Dark Fluid Dragont is. 3 lapot húzhatnék, de chainelem a Path of Acquisition-t, melynek köszönhetően a temetőmből visszakeverhetek 3 lapot. Így összesen 4 lapot húzhatok fel. Gondolom sejted, melyik lapot kevertem vissza. 5 link mutatót helyezek el. És megidézem! Firewall Dragon Dark Fluidot! Aktiválom a varázslapom. Link Back. Így Dark Fluidot áthelyezhetem a szörnyzónámba. De cserébe ki kell dobnom a paklin felső 5 lapját. Ezután aktiválom a Gravity Lash nevű varázslapomat, melynek köszönhetően MS védekező pontjait kivonjuk a támadó pontjaiból. Így, hogyha Firewall Dragon megtámadja, veszítesz, Marco. Dann versuch's doch. Emiatt ne félj. Firewall Dragon, végezd ki. Ich aktiviere Roulette-Spinne. Diese spezielle Karte erlaubt es mir, einen Würfelwurf durchzuführen. Und der Effekt meiner Karte basiert auf dem Würfelergebnis. A szerencsére bíznád magad. Ugyan? Jobb vagy tenne. Aktiválom a Photon Lead nevű varázslapomat, mellyel megidézhetem Defect Compiler. Így, ha a szerencse még melléd is szegődne, akkor se szenvedek sebzést. Dann kette ich jetzt meine Fallenkarte an. Dimensionssphinx. Dank dieser Fallenkarte jedes Mal, wenn mein MS als Ziel für einen Angriff gewählt wird, verlierst du Lebenspunkte in Höhe der Differenz zwischen seinem ATK und dem ATK des Monsters, das gerade angreift. A Defect Compilerrel megfogom. Dann wollen wir doch mal sehen, was das Glück für uns bereithält. Los, Roulette-Spinne, zeig uns das Ergebnis.
Scheint, als ob das Glück auf meiner Seite ist. Tja, Agathon, dadurch wird der Angriff von deinem Darkblade umgelenkt. Und zwar auf deinen defekten Compiler. Megtettem, amit tudtam. De ha nincs más megoldás, hát nincs. Ideje bevetnem az utolsó taktikámat. Aktiválom a kezemből a Swords-otot! Vagyis a korábban a temetőbe került Double-Edged Swords Equip spellemet. Felszerelhetem Dark Fluid Dragonra. Verstehe. Also erhalten wir beide Schaden. Clever. Pontosan, Marco. Köszönöm a játékot. Szóval méltónak találsz, hogy szembeszálljuk Mephistóval. Ohne Zweifel. Deine Fähigkeiten haben sich sehr verbessert, Agathon. Du hast endlich das Feuer in dir gefunden, was dich zu einer besonderen Person macht. Ich habe dir gerade die Koordinaten von Lehel gesendet. Es wird Zeit für das legendäre Duo wieder zusammenzukämpfen. Megbocsájtottam Lehelnek. Így magamnak is megtudtam. Sorsunk összefonódik. Vagy együtt győzünk, vagy együtt bukunk el. Viszont rád is szükségünk van, Marco. Áruld el, miért nem tartasz velem? Igazából. Die Götterkarten. Etwas stimmt mit ihnen nicht. Irgendetwas Seltsames geht mit ihnen vor sich. Als Wächter der ägyptischen Götterkarten ist es oberste Priorität für mich herauszufinden, was mit ihnen nicht stimmt. Was immer hier gerade vor sich geht, es könnte gefährlicher sein als jedes Schattenduell, was wir schon bestritten haben. Alles andere ist leider momentan zweitrangig. Aber du brauchst mich nicht, um zu siegen, mein Freund. Akkor hát, sok sikert a küldetéshez, Marco. Remélem, még találkozunk. Du bist ein aufrichtiger Mann, Agathon. Wirklich aufrichtig. Ich bin froh, dass ich mich als deinen Freund bezeichnen darf. Tudtam, hogy jönni fogsz, de azt hittem, hogy nekem kell megmondani téged. Megint. Igen. Tanultam a hibáimból. Ricsi! Sokkal szörnyűbb hibákat követtem el életem során, mint amilyet most te. Jó embereket bántottam, mert azt hittem, hogy a nagyobb jóért cselekszem. És ami még rosszabb, a barátaimnak ártottam. Jó embereknek. Nekem már talán sose adatik meg, hogy jóvá tegyem. De hála egy mentoromnak megtanultam, hogy mindenki számára van visszaút. Neked is itt egy lehetőség. Áruld el, kérlek, hol van Mephisto? Igen, haver, a történet után ez a legkevesebb, amit megtehetsz. Attól félek, hogy már elkéstél. Mephisto emberei úton vannak a szeretteidért. És talán maga Mephisto is. Mi? Ez lehetetlen, hiszen nem ismerheti a nevemet, sem a családomat. Ez hogy lehet? A válaszokat talán a házatokba kell keresd. Mephisto!
Most már elkéstél. Támadás! Mindenkit elveszítesz. Megidézem a paklin végső sárkányát. Borellen Dragon. Adj is bele mindent. Ez lesz az utolsó párbajod.